Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb adásában. Az eddigi talán legszemélyesebb podcastban, amit felvettem. A mai vendégem a legrégebbi gyerekkori barátom, Bogár Bence, aki nemrég hozott létre egy alkalmazást, ami a stressz helyzetek és a szorongás leküzdésében segít. De erről csak az adás második felében fogunk beszélgetni, mert az út, ami ehhez az applikációhoz, a Bapumhoz vezetett, talán ennél is sokkal fontosabb. Kevesebb, mint 4 évvel ezelőtt Bence egy a tudomány mai állása szerint gyógyíthatatlan betegség, a csontrák egy típusának diagnózisát kapta. Ma mégis itt ül velem a stúdióban, tünetmentesen. A mai adásban tehát mindenek előtt a barátságról és a túlélésről lesz szó, és ezáltal talán nektek is érthetőbb lesz a Bapum története. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta. Szia Bence, nagyon szépen köszönöm, hogy itt vagy. Örülök, hogy itt lehetek. Mivel te vagy a legrégebbi gyerekkori barátom, ezért ma ez nekem egy igazán rendkívüli beszélgetés, úgyhogy hála van a szívemben, hogy ma ezt megtesszük és megtehetjük. A mai beszélgetésünknek a témája a Bapum, egy alkalmazás, amit nemrég dobtál a piacra, ami gyakorlatilag egy finom szívdobogás rezgést ad, és ezen a rezgésen keresztül segít az idegrendszernek megnyugodni, és ezáltal lelassulni, és egy kicsit harmonizálni önmagunkat. És ugye a Bapumig egy rendkívüli történet vezetett. Ennek induljunk el az elejéről. 10 hónapos voltam, amikor mi megismerkedtünk egymással, ennyire nyúlik vissza ez a történet, és a te szülővárosodban, Miskolcon találkoztunk először, és nekem a legrégebbi gyerekkori emlékem rólad az nem egy konkrét történés, hanem sokkal inkább egy érzés, és az a kaland. Így előttem vannak azok a képek, hogy így megyek utánad, te mész előre, kint vagyunk valami zöldbe, és nem tudom, hogy mi történik, vagy hova tartasz, de hogy így mindig vittél bele valami olyanba, amiről nem tudtam, hogy hova tart, de hogy az nagyon izgalmas. És az első kérdésem hozzád az, hogy mit gondolsz, hogyha valaki látott volna téged gyerekként, akkor mit gondol, hogy milyen életed lesz? Azt hittem, hogy majd sejtem, hogy milyen kérdések jönnek, de abszolút nem. Szerintem az elég sok embernek lejött, hogy igénylem a szabadságot, hogy magam fedezzem fel a világot, hogy megtaláljam a saját utamat. Szerintem ez gyerekként nagyon korán és sokaknak látható volt. De azt nem tudom, hogy bárki meg tudta volna mondani, hogy ez hova visz. Talán inkább az, hogy mit kell nekem csinálnom. Azt el tudom képzelni, hogy annó sokan meg tudták volna mondani, ha megkérdezem őket. 2022. decemberében sétáltunk egyet, december legelején, és akkor osztottad meg velem azt, hogy a tudomány jelen állása szerint egy gyógyíthatatlan betegségnek a diagnózisát, a csontrák egy típusának a diagnózisát kaptad, ez a mieloma multiplex, és gyakorlatilag az elmúlt 3, de inkább most már közel 4 évedet elképesztően nehéz lenne elmesélnem és összefoglalnom, de talán nagyon röviden a történet az úgy fejlődött, hogy elindult egy kezelés, de elkezdtél belemenni egy olyan folyamatba, aminek egy állomása 2024-ben, sőt a fő állomása 2024 tavaszán egy őssejt transzplantáció volt, és gyakorlatilag a legutóbbi hírek vagy fejlemények az
az a vizsgálatod, ami egy immunfix negatív eredményt hozott, ami a gyakorlatban azt jelenti, hogy nincsen kóros fehérje elváltozás a szervezetedben. Azt a mindenit, de precízen tudod mondani. Én nem tudom ennyire szépen megfogalmazni, hogy mit jelent az immunfix negatív, de tényleg én is, mintha ezt sejteném, hogy ezt. Mivel eléggé szorosan nyomon követtem az elmúlt 4 évet is, meg szerintem nem volt olyan fázisa a vizsgálataidnak, amit ne kutattam volna föl, hogy mi mit jelent, így azt hiszem, hogy ezzel szerettem volna a legjobban képben lenni, hogy mit jelent az, hogy immunfix negatív. De ez ugye egy nagyon, hogy mondjam, egy annyira befogadhatatlan sűrűségű történet ez az elmúlt pár év, hogy ezt így elmondani pár mondatba, ez még nekem is nagyon idegen. Azt el tudod mesélni, hogy milyen volt az az érzés, amikor először kimondták neked ezt a diagnózist? Mit éreztél, és mi volt az első kérdésed? Szerintem egy icipicit visszalépek a diagnózistól, mert sokkal nehezebb volt a diagnózis előtti 1 hónap. Ugyanis én 1 hónapig egy ilyen hatalmas semmibe voltam, egy folyamatos stresszbe, ahol annyit tudtak mondani az orvosok, hogy nagy baj van, de nem tudják megmondani, hogy mi a baj. És 1 hónapot tölteni nagyjából napi 24 órát ebbe az állapotba, hogy nincs az az orvos se az állami, se a magánegészségügybe, aki meri kimondani, hogy mi van, az sokkal nehezebb, bármilyen furán is hangozhat, mint megkapni 1 hónapra rá, hogy gyógyíthatatlan rákon van. És ez tudom, hogy nagyon furán hangozhat kívülről, de egy picit megkönnyebbülés volt, hogy most már látjuk, hogy mivel állunk szembe, még akkor is, ha az nem volt valami jó hír. És az első kérdés az nem ott és akkor volt nehéz számomra, hanem egy pár nappal később, amikor vissza kellett menni az orvoshoz és átbeszélni, hogy akkor mi lesz. És emlékszem, hogy otthon egyetlen egy kérdést gyakoroltam, még felírtam a telefonomba is, hogy ezt fel tudjam tenni az orvosnak, ez pedig az volt, hogy ez az utolsó karácsonyom. És ezt viszonylag nehéz volt feltenni ezt a kérdést. Mi változik meg egy embernek az életében, amikor először találkozik azzal, hogy vége lehet az életének? Hát nem titok, hogy az én életemnek párszor már majdnem vége lett. Ezek mondjuk autóbalesethez, meg bringabalesethez köthetőek. De ott annyira gyorsan történtek a dolgok, hogy én mindig utólag eszméltem, hogy micsoda csoda, hogy ezt túléltem. És ez volt életem első olyan helyzete, ahol nem utólag eszméltem rá erre, hanem előre láttam meg életemben először ennek az egésznek a végességét. És ez egy ilyen elképesztő cikázást hozott be, mert vannak ilyen nagyon blőd dolgok, hogy wow, akkor kellene írnom egy végrendeletet. Akkor bizonyos dolgokat el kellene rendeznem. Ez az egyik pillanat, a másik pillanatban meg az, hogy nem, értem, hogy ez gyógyíthatatlan, de le kellene győzni ezt a dolgot. És elképesztő cikázások a kettő között, hogy akkor itt most valaminek vége van, vagy valami új dolog kezdődik. Nagyjából között a 2 véglet között változtam másodpercenként szerintem többször. És ez valami olyan ilyen túrterhelt állapotba vitt, hogy ezeket pár napig tudtam ezt az állapotot fenntartani, hogy ebbe benne vagyok, utána meg pár napig teljesen kizuhantam, és nem tudtam mit kezdeni ezzel a helyzettel. Mennyi idő telt el a diagnózis és az első kezelésed között?
A kezelés alatt most olyan dolgot értünk, ami a testemmel kapcsolatos. Nekem küldtél egy fotót az első gyógyszerről, amit be kellett venned, igen. És én úgy emlékszem, hogy ez nagyjából a diagnózis után talán egy 1,5-2 hónap lehetett. Nekem valamiért január eleje nekem is ez rémlik, igen. Hogy akkor indult el maga a kezelési folyamat, és megvan a fotóm, amikor ezt átküldted. Igen. Ugye, és itt beszélünk egy közel 2 évig tartó kezelési folyamatról. Igen. Az volt az első kísérlet, erre én is emlékszem, amiben a kihívás az volt, és ilyen egyszerű kihívások is voltak, hogy magamnak kellett beadni injekciót, és ez egy olyan embernek, akinek vériszonya van, egy viszonylag izgalmasabb dolog. Mert hogy, ha lehet ilyet mondani, ennél a gyógyíthatatlan betegségnél az volt az elképesztő csoda az én esetemben, hogy elképesztően, szürreálisan korán fedezték föl. Tehát jóval korábban, mint ez megszokott. Teljes véletlen, szóval, hogy... Azok nem annyira vannak. Nem véletlen, de hogy nagyon korán fedezték fel, és ezért egy olyan első kezelést próbáltunk ki. Ez egy injekciós kezelés, ahol emlékeim szerint hetente egyszer kellett nekem beadni egy injekciót, és azt reméltük tőle, hogy ez felhergeli az immunrendszeremet, és képes egy jobb védekezést biztosítani a rákos sejtekkel szembe. De fogalmazunk úgy, hogy ez a stratégia ez nem jött be. Csak egy kísérlet volt. És ugye utána jött a következő fázis. Igen. Mi volt a legnehezebb számodra így a kezelések folyamatában, és mi volt az, amit te mutattál a külvilág felé, és közben mi az, amit megéltél? Szerintem most látszódott, hogy néztem rád. Az első fél év az nem mutatunk semmit, nem történt semmi, minden rendben lesz. Ebben a megélésben indultam neki, hetente beadtam az injekciót, és nagyon hittem benne, hogy ez jó lesz. És igyekeztem úgy csinálni, mintha nem történt volna semmi. Nagyon kevesen, te is egyike voltál ezeknek, tudták, hogy rengeteg dolog történik, de kifele nem igazán változott semmi, és szerintem én is nagyon lassan kezdtem el csak változni, felfogni azt, hogy ennek mi a valódi mélysége, megérezni azt, hogy pusztán csak az, hogy a testemet kezelem, az nem fog segíteni. De a nagy áttörés szerintem szó szerint egy törés hozta, amikor szerintem nagyjából fél évre az első kezelés után egy virágot próbáltam megemelni otthon, egy cserepes virágot, és egyszer csak a földre zuhantam, és összeroppant a hátam. Kiderült, hogy nagyon gyorsan és nagyon agresszíven nyer teret a rák bennem, és nem bírta tovább a gerincem, és az egyik csigolya az összetört. És valójában ez az erős szimbólum volt az, ami megváltoztatott mindent, mert amit nem ment előtte megélnem, hogy segítséget kérjek, az utána elkerülhetetlen volt, mert semmit nem tudtam onnantól kezdve én magam csinálni. A közvetlen környezetedben ezt azt hiszem, hogy a magam nevében ezt nagyjából úgy éltük akkor meg, hogy ott tényleg volt egy olyan pont, mert addig te dolgoztál, te mentél, te csináltad a projektjeidet. Semmi nem változott. Semmi nem változott, és ott az, amikor ez a pont megtörtént, ott így, minthogyha így megfagyott volna így az egész tér, vagy így nem tudom, egy ilyen teljes vákum jött létre a világ és közötted, és valahol egy olyan zóna lett ott, ahol kívülről olyan érzés volt, minthogyha egy belső döntést is kellett volna hoznod, hogy most akkor mi lesz az irány. Ezt én jól éreztem akkor? Jól. Annyival egészíteném ki, hogy szerintem ott is akkor nem én döntöttem. Ott is akkor nekem ki lett véve a kezemből a döntés. Kicsit inkább úgy élem meg, hogy én addig kaptam lehetőséget a változásra,
ott és akkor megváltoztak a dolgok, függetlenül attól, hogy én mit szerettem volna. És lehet, hogy ehhez kicsit vissza kell menni az időben, mert decemberben a testi kezelések mellett én elindultam, neked is hála többek között, egy elég komoly önismereti utazáson, különböző szakemberek segítségével. És én azt a kérdést kaptam meg decemberben, hogy akarok-e élni. És én elég erőteljes összefüggésbe hozom a hátamnak az összeroppanását ezzel a kérdéssel, mert még decemberben tudtam volna tenni talán ezért, hogy a válaszomon változtassak, de júniusban már nem tudtam tenni ezért. Azt szeretnéd egy kicsit jobban kinyitni, hogy ez a kérdés, ez az akarsz-e élni, ez tulajdonképpen hogyan jutottál el idáig a kérdésig? Ez egy nagyon számomra végtelen kedves története ennek az egész kalandnak, ennek a diagnózisnak, betegségnek, hogy én egy nagyon jó szakemberhez jutottam el, egy mentális szakemberhez. Annyi emlék van meg, hogy Cseperre megyek, egy pékség melletti ajtón kell benyitnom, és ott Andi rám nézett, bemutatkoztunk egymásnak, és a harmadik mondata lehetett ez, hogy Bence, neked el kell döntened, hogy élni akarsz vagy sem, mert ha élni akarsz, akkor élni fogsz, ha nem akarsz élni, akkor meg nem fogsz élni. És emlékszem rá, hogy túl voltunk az első közös alkalmunkon, én kimentem, beszálltam az autóba, és ezen a kérdésen töprengtem, és az volt a válaszom rá, hogy én nem biztos, hogy akarok élni. És azt hiszem, ez magam számára elég meglepő volt, mert akik kívülről ismernek, bennük egy ilyen nagyon erős életigenlés van velem kapcsolatban meg, és megrőkönnyített, hogy vajon miért ez a válaszom magam számára, miért ez a valódibb válasz, mint az, hogy igen, én akarok élni. Hova vezetett, és hova vitt ez a töprengés? Tehát amikor az ember feltesz magának egy ilyen, vagy szembesül azzal, hogy ez egy kérdés benne. És én azért elég jól emlékszem erre az időszakra, azt hiszem, hogy talán én lehettem az egyik, aki próbált téged meggyőzni arról, hogy hát de itt nincs valójában, ez nem kérdés, hogy ez a kérdés, miközben mélyen értettem a kérdést. Viszont szerintem az nagyon segíthet, hogyha bárkinek, aki hallgat minket, hogy ebből a kérdésből hogyan léptél egyet előre. Szerintem nagyon sok lépésen át kell most ugranunk, hogy ezt meg tudjam válaszolni. Ott és akkor én nem tudtam megválaszolni. Ott és akkor kellettél te, kellettek a szüleim, kellett még pár ember, és a ti perspektívátok, hogy ez így engem megtartson. Én annyira tudtam magam beleadni ebbe, hogy visszamegyek a múltba, és megpróbálok odáig visszamenni a saját élettörténetembe, ahol elkanyarodtam attól, hogy én élni szeretnék. Erre az egyre tudtam összeszedni magam, erre az egyre tudtam magam megerősíteni. Nem tudtam azt mondani, hogy én élni akarok. Nagyon jó volt ezt tőletek hallani, és azt hiszem elképesztően fontos volt azokban a helyzetekben hallani, amikor én magamnak nem tudtam ezt kimondani. Én annyit tudtam, hogy oké, akkor induljunk el visszafele, mert szinte biztos, hogy az, amikor én kalandra hívtalak téged pár évesen, ott nem volt még ez. Ott én élni akartam. És az volt a feladat, hogy visszamegyek a múltba, és elkanyarodjak abba az irányba, ahol szeretnék élni. És meg tudtad találni ezt a pont? Volt egy konkrét pont, amit megtaláltál? Nem, a történet nagyon máshogy alakult, de nem hiszem, hogy kevésbé izgalmasan, csak nem a múltban találtam ezt meg, azt hiszem.
ha nem a múltban, akkor volt egy olyan pillanat, ahol lett egy felismerésed? Igen. Megosztod, hogy ez hogyan történt? Nagyon szívesen, de hogyha valamilyen szempontból is akarunk kronológikusan haladni, nem biztos, hogy akarunk, nem tudom, akkor ezt lehet, hogy nagyon korai elmesélni. A kérdés és a múltnak a feltárásába mi volt az a lépés, ami így a csigolyatörés előtt még a részedről mondjuk befektetés volt, vagy próbálkozás volt ebbe az irányba? Nagyon sok jó szakemberrel találkoztam, és tényleg nagyon nehéz lenne mindenkit felsorolni, de most, ha visszagondolok, én 3 emberhez kötök nagyon erős élményeket. Az egyik az Andi volt, akinek 2 fontos kérdése volt. Az egyik, hogy akarok-e élni. A másik meg nem kérdés volt, hanem kijelentés volt, hogy nekem rendezetten ügyem van Istennel. És hát emlékszem a válaszomra, az volt a válaszom, hogy nekem nincsen semmi ügyem Istennel. És nagyjából ezzel le is tudtuk ezt a részét a mi közös munkánknak az Andival. Én eléggé a logika embere voltam, szóval, hogy matematikával, fizikával, kémiával, biológiával minden leírható, az egész eddigi életem. Szóval, ha én élni akarok ezután, akkor az ugyanúgy matematikával, fizikával, biológiával és kémiával lesz megoldható, és én ebbe elképesztően hittem, hogy ennek a történetnek ilyetén formában lesz megoldása, ha lesz megoldása. Viszont már előtte is tapasztaltam az életemben olyan apróságokat, amik egyszerűen nem voltak leírhatóak logikával. És a második szakember, akihez elmentem, ő a Gyuri volt, nála családállításon voltam. De talán fontos elmondani, hogy az Andi Tóth Andrea. Tóth Andrea, bocsánat, hogy nem teljes néven, és Földes Györgynek hívják, György. Gyurinak hívják, akinél voltam családállításon, nem is egyszer. És a családállításon ott megtörtént az, amit nagyon nehéz leírnom olyanoknak, akik nem voltak családállításon, hogy ott valójában egymás élethelyzeteiben lépünk be, és erre szerintem nincs megfelelő szavam, hogy ezt jól tudjam leírni, hogy én nem eljátszom mások élethelyzetét, hanem hirtelen átváltozunk az ő életükké. És ezt annyira tisztán úgy éltem meg, hogy felülről, mintha megérkezne valami, és én olyan emberekké változtam, aki én a való életben nem vagyok, és én ezt nem tudtam kontrollálni. Ezt segítesz egy kicsit jobban érteni? Milyen helyzetben volt ez? Úgy érdemes ezt elképzelni, hogy ott vagyunk egy körbe, körülbelül 6-8 ember lehetett, mindenki a saját végtelen nehézségét hozza be. Ez ugye a Hellinger-féle családállítás. Így van, ez a Hellinger-féle családállítás, de erről mi nem tudunk. Erről csak és kizárólag a Gyuri tud, és az adott ember tud. Ők megbeszélik privát módon, hogy milyen jelenetet építenek ők fel ketten, és ők ketten kiválasztanak szereplőket azokból a történetekből, amik a múltban valóban megtörténtek. Mi erről semmit nem tudunk, mi csak várunk a sorunkra, és engem elég sokszor választottak ki, hogy legyek valamilyen szereplő, valakinek az anyukája a múltban, valakinek az apukája, valakinek valamilyen rokona. És abban a pillanatban, amikor elkezdődik ez a folyamat, tehát elkezdődik a családállítás, akkor valami jön fentről, ezt nem tudom jobban leírni, és hirtelen én nem én vagyok, hanem én azzá az emberré változom. Ugye ez a gyakorlatban úgy történik, nem tudom, hogy közösen vettünk el részt ilyen folyamatban, vagy csak nem. Külön, közösen még nem voltunk családállítani, majd lehet, hogy leszünk, hogy gyakorlatilag abban a történetben, ugye a történet részleteit, ahogy te is mondtad, nem ismered, hanem egyszerűen csak be kell állnod, ahogy érzed az adott helyzetben. Igen. Valahogy. A többiekhez képest valahova, vagy csak egy pontra valahova, de úgy, hogy nem tudsz semmit. Így van, és onnantól kezdve én mondanám, hogy eljátszok egy szerepet, de nem játszok el, mert én nem kontrollálom a helyzetet. Tehát nekem az volt egy végtelen újdonságemben, hogy felülről jön valamilyen akarás, valamilyen információ, valami, és az én kontrollomon kívül történnek dolgok. Én abuzív voltam, részeges voltam, tehát olyan dolgokat csináltam, amit nem csinálok én. És utána kis túlzással egy csettintésre leülök újra a székembe, és Bogár Bence vagyok. És ez
Tehát ezt az én logikai világomban, az én kis kockámba nem lehetett berakni, és ez emlékszem rá, hogy ez egy olyan áttörést hozott az életembe, hogy lehet, hogy a megoldás nem matematika, fizika, biológia és kémia, hanem valami teljesen más, de valami olyan más dolog, amivel én nem találkoztam eddig az életembe, és most elképesztő sebességgel nem csak, hogy találkoznom kellene ezzel a valamivel, hanem megismernem, jóba lenni velem, és rávenni arra, hogy adjon még egy kis időt. Na és így jutottam el a harmadik szakemberhez, Sárvári Györgyhöz, akihez mind a ketten különböző Így van. időpontokba jártunk. Mind a ketten egy-egy évet töltöttünk nála, vagy az ő képzésén. És hát, ha vissza kell gondolni erre az időszakra, akkor talán úgy fogalmaznék, hogy messze a legintenzívebb élmények hozzá meg a csoporthoz köthetőek. Ugye ez egy gyakorlatilag ez egy fél éves önismereti folyamat, amiben te is voltál, és ha jól emlékszem, akkor te is 2,5 évet. Én talán csak egyet. Egyet? Én úgy emlékszem, hogy egyet, de ebben nem vagyok maradéktalanul biztos. Szerintem, igen. De ez az élményeknek így a mennyiségén nem sokat változtat, hogy mennyi időt, de hogy igen, egy időszakot voltunk együtt. Én nem vállalkozok arra, hogy leírjam azt, hogy ez egy milyen folyamat, mert ez szerintem leírhatatlan. Ezt vagy megtapasztalja az ember, vagy nem tapasztalja meg az ember. Viszont van egy momentum, amit azért osztok meg, mert valahogy van egy linearitása azzal, én legalábbis látok bele egy linearitást, hogy amit az Andi kinyitott, hogy nekem rendezetlen ügyem van Istennel, amire a Földes Gyuri azt rakta rá, hogy van valami, amit nem tudok logikával megmagyarázni, nem tudok mit kezdeni vele, de meg akarom ismerni, azt a Sárvári Gyuri tovább vitte. És jóval azután, hogy én különváltam ettől a csoporttól, pontosabban ki lettem rakva ebből a csoportból, talán így a helyes ezt megfogalmazni. Szóval, hogy jóval később ezután döbbentem rá arra, hogy a Gyuri kapcsolt először engem össze a Jóistennel. És ez azt hiszem most így elsőre nagyon furán hangozhat. Mit jelent neked ez a mondat, hogy összekapcsolódni Istennel? Megpróbálom úgy leírni, hogy akkor mit jelentett, jó? Akkor valami olyasmit jelentett, hogy ami a családállításon felülről lejött, amit úgy észleltem, hogy felülről lejön valami, és elkezdenek történni a dolgok, az egy ilyen egyirányú pillanatnyi élmény volt. És ezután a Gyurinak a képzésén azt tapasztaltam meg, hogy elkezd valamilyen kapcsolatom lenni valamivel, ami dimenzionálisan nagyobb nálam. Ami valószínűleg sokkal magasabb szinten határozza meg a dolgokat, mint sem az én matek, fizika, biológia, kémia megélésem, logikai rendszerem, és hogy egyáltalán van ez a valami, vagy valaki, ennek a megtapasztalását éltem meg ott nem egyszer, hanem többször ebben a csoportban. És mondom ezt úgy, hogy nekem ez akkor egy ilyen vállalhatatlan élmény volt. Nem tudtam valamit kezdeni, ágáltam ellene, mert próbáltam visszakanyarodni ahhoz a kontrollhoz, hogy már pedig ez a dolog, ez matematika, fizika, biológia, kémia, és így lesznek megoldva a dolgok. Tehát ott és akkor szerintem abszolút nem tudtam ezzel mit kezdeni. Még talán megélni is csak lopva és félve. Ugye onnan indultunk, hogy az első helyen megkaptad azt a szembesítést, hogy azt a kérdést, hogy el kell döntened, hogy akarsz-e élni. És erre a belső válaszod az nem volt egy egyértelmű igen. Ez a folyamat, ezek a szakemberek, ezek az élmények, akiket, ahogy mondtuk is, én is ugye többet ismerek, és többen részt vettem, és elképesztően sokat köszönhetek én is felismerésekben,
a vezetettség fogalmának a megismerésében, a saját működésemre való elképesztően éles rálátásban, és akár abban is, hogy milyen, amikor egy folyamatban elbukunk, és máshogy megyünk tovább, mint ahogyan azt lehetne, vagy kellene. Hogyan változtatta meg ez az egész az első kérdésre adott válaszodat? Ahogy elindultam még az első időszakban visszafele a múltba, és egyre több dologra jöttem rá, még a saját logikai rendszeremben, az hozott egyfajta megkönnyebbülést, mert segített abba, hogy megértsek dolgokat. És az, bár most utólag azt mondom, hogy egy nagyon jó kis zsákutca volt, de akkor még nem tudtam, hogy ez zsákutca, szóval egyre mélyebbre mentem ezekkel a megélésekkel a múltba, egyre több megértésem lett. A megértést át tudtam formálni valamilyen szinten elfogadásba, és ez az elfogadás hozott egy megkönnyebbülést. És talán ez a megkönnyebbülés ideig, óráig azt az élményt tudta nekem adni, hogy én mégiscsak akarok élni. És amikor a testi kezeléseim mindezt tudták olyan szempontból támogatni, hogy javult az állapotom, és mondjuk ki tudtam menni a természetbe, és tudtam sétálni, nehogy Isten később túrázni és bringázni is. Ez ugye már a csigolyatörés utáni időszak. Után, igen. Akkor a válaszom az igenlés fele mozdult el. Amikor minden romlani kezdett, akkor pedig ugyanúgy elkezdtem visszazuhanni a nemleges válaszhoz sajnos. És ezt úgy kell elképzelni, hogy ez egy ilyen változó volt? Tehát ez hullámzott benned? Vagy volt ennek egy iránya, amifele ez elkezdett mozogni? Ez masszívan hullámzott. Most, ha így végig gondolom, akkor a csigolya összeroppanás az valami elképesztő mélypont volt. Én ott emlékeim szerint több mint 10 hetet feküdtem mozdulatlanul, lefogytam 50 pár kilóra, és onnan kellett elkezdenem újra megtanulni járni. Tehát úgy indult a történet, hogy akkor tanuljunk meg járni. És ez elképesztő mentális erő volt. Ez messze azt mondom, hogy életem legnagyobb teljesítménye volt, amikor visszagondolok rá, hogy nullára az ágyból fekve úgy indultunk a gyógytornásszal, hogy akkor a lábfejet mozgatjuk. És emlékszem rá, hogy reggel kaptam fél óra gyógytornaidőt, és utána egész nap azokat a feladatokat csináltam újra és újra, hogy holnap már egy kicsit előrébb legyünk. És ebben az időszakban elindult felfele, mert a test abban zseniális, hogy ha elkezdjük gondozni, ennek nagyon hamar meg tud lenni az eredménye, és ha az ember jól figyel, akkor ez mentálisan erősít, ez a fajta állapot, ahogy az ember tud erősödni napról napra egy icipicit. Pont ez lett volna a következő kérdésem, hogy mi az, amit a testedről tanultál ebben az időszakban? Hát ebben az időszakban azt, hogy amilyen gyorsasággal tud az ember leépülni, ugyanolyan gyorsasággal tud az ember felépülni. Ez volt az egyik. A másik az egy ilyen nagyon erős szégyenérzet. Ez nem tanulás, hanem ennek a szégyennek a mély megérése, hogy én soha életemben nem vigyáztam a testemre. Soha. Én mindig úgy kezeltem, hogy ez van, mindig elképesztő, jól teljesít, kiszolgál engem, és amikor rakoncátlankodik, akkor eltelik 1-2 nap, és jobban leszek. És nagyjából ez volt az összes kapcsolatom a saját testemmel. Semmi több. És volt egy harmadik is, de azt most elvitte a cica. Hogyan folytatódott a kezelés? Hát, emlékszem, nekem egy elképesztően menő orvosom van, dr. Varga Gergely, egy csoda, és ő sose engedte meg magának az én betegségem alatt,
hogy azt lássam rajta, hogy nincs esély. Nem tudom, hogy ezt ő hogy élte meg, de én soha nem láttam rajta. Egyetlen egyszer láttam a kétségbeesést, amikor betoltak hozzá, hogy összeroppant a hátam, és nem megy a mozgás. Az volt az egyetlen egy helyzet. És emlékszem, hogy akkor kellett radikálisan megváltoztatni az én kezelésemet, mert akkor elindult mindenféle infúziós gyógyszernek a beadása és injekcióknak a beadása, ezek elég komoly gyógyszerek voltak. Elég komoly kezelés pár hétig tartott, plusz emellett elkezdtem újra tanulni, járni, kiengedtek a kórházból, én pillanatokon belül újra próbáltam sétálni, aztán túrázni, mert azt éreztem, hogy a természetben tudok a leginkább töltődni, gyógyulni. És ezzel párhuzamosan, meg ahogy az állapotom javult, és visszahozta most a cica, hogy a harmadik, és azt bedobom ide, mert kapcsolódik, hogy nincs test meg tudat külön, és most teljesen lényegtelen, hogy a tudatot léleknek hívjuk, vagy bárminek, de ezek nem léteznek külön. Az én illúziómban az volt, hogy ez két teljesen külön világ. Mindegy, hogy mit csinálunk az egyikkel, vagy a másikkal, és itt ebbe a felépülésbe döbbentem rá, hogy ez a kettő, ez egy és ugyanaz. Ugyanannak az érmének a két oldala. És ahogy elkezdett javulni a testem, tudatilag is egyre jobban tudtam magam érezni, és valami miatt, mintha jobban kezdtek volna hatni azok a kezelések, amiket kaptam, és ezért szeptemberben arról kezdtünk el beszélgetni Varga doktorral, hogy meg kellene csinálni ezt az őssejttranszplantációt, mert ez a kezelésnek talán a legfontosabb mérföldköve tud lenni. Szóval nagyjából 3-4 évvel a diagnózisom után kezdtünk el arról beszélgetni, hogy akkor itt az idő, hogy lassacskán elkezdjük megcsinálni ezt az őssejttranszplantáció nevű dolgot. Ami, ha jól emlékszem, akkor rá fél évre meg is történt. Így van, így van. 2024 tavasz. Így van, ez úgy van, hogy télen kezdődött még el, mert ez egy 2 lépcsős folyamat. Az egyik lépcsőben az embernek eltávolítják a saját őssejtjeit. Én legalábbis most amatőr szinten így mesélem el. Azt megtisztogatják, hogy csak a csupa jó maradjon belőle. Én szeretek így gondolni rá, és azt a csupa jót visszaadják a szervezetemnek. Hogyha leegyszerűsítve, és nem akarom dramatizálni a dolgot, akkor így mesélném el. A valóság ennél azért egyen huncutabb. Ami a gyakorlatban ugye azt is jelentette, hogy kemoterápiát kaptál. Nem is egyszer, hanem... Nem. A felépülésem során az derült ki, hogy a rák agresszívabban van jelen bennem, mint az a transzplantáció szükséges lenne, ezért szükséges egy kemoterápiának a megvalósítása, ami szerintem borzasztóan hangzik, vagy nekem borzasztóan hangzott akkor, hogy kemoterápiát kell kapnom, mert maga a neve, amiket kötöttem hozzá a dolgok, azokat elképesztően nehéz volt magamba azzá áttranszformálni, hogy jó, hogy ez is megtörténhet velem. És ezért igen, a levételnél is kaptam egy kemoterápiát, és a visszaadás előtt egy ilyen átmeneti kemoterápiát is kaptam, és hát a transzplantáció maga az egy elképesztően kemény kemoterápiával kezdődik. Tehát ez 3 darab külön lévő kemoterápiás folyamat, amit úgy kell elképzelni, ezek szerintem nagyon különböző dolgok, hogy befekszik az ember a kórházba, és rákötnek infúzióba a nyakán keresztül napi 4 liter ilyen kemoterápiás folyadékot. Ez szerintem minden helyzetben nagyon más, és onnantól kezdve talán egy hétig együtt élsz ezzel a 4 literrel húzogatod bárhova, amíg egyáltalán még tudsz járni. Utána ez teljesen leradírozza az embernek a szervezetét, és utána meg az ember próbál túlélni, és nem elkapni mindenféle megbetegedést másoktól, akik a környezetében vannak, hogy a szervezet vissza tudja magát építeni egy adott állapotba. És ez történt meg egymás után párszor. És aztán az őssejttranszplantáció. Aztán az őssejttranszplantáció. Mi az, ami ebben az időszakban benned zajlott tudatilag? Szerintem a transzplantációnál már megérkeztem oda, hogy
hogy az, amit én hittem, gondoltam a világról, az nem állja meg a helyét. Nem akarom azt mondani, hogy a transzplantációba el tudtam tisztán jutni odáig, hogy elengedem a saját akarásomat, és legyen, aminek lennie kell, de szerintem ott már erőteljesen ebbe az irányba tartottam, hogy a múltamnak a megismerése egy fontos összetevő, de nem hozta meg azt az áttörést, amit én vártam tőle. A saját logikai rendszerem, ami szerint a világ leírható matematikával és fizikával, azt nem állta meg a helyét, és szerintem ebben a folyamatban, ami nagyjából 3 hónap volt, mert volt 1 hónap, az első hónapban a levétel volt, őssejtlevétel, aztán egy hónapban volt egy átmeneti kemoterápia, és a 3. hónapban meg volt egy jó pár hetes, szerintem ilyen 6 hetes, amikor visszakapom az őssejtemet. Ott nagyjából egy ilyen köztes állapotba éreztem magam, hogy már nem ragaszkodtam ahhoz, amit korábban gondoltam bármiről is, de nem volt még elképzelésem arról, hogy mi vár rám. Ott egyszerűen csak azokban a pillanatokban voltam benne, amik éppen történtek velem. Mennyi idő után volt az első olyan kontrollvizsgálat, ami azt tudta megmutatni, hogy mi lett a szervezetedben az őssejttranszplantáció után? A transzplantáció úgy néz ki, talán annyit érdemes tudni róla a visszakapási fázisról, hogy ott az embert bezárják, hermetikusan elzárják a világtól egy ilyen áttetsző kis kalitkába, és oda még a levegő se tud bejutni, tehát csak egy speciális szűrőrendszeren keresztül, én nem tudom, talán 6 vagy 8 ajtón kell átmenni, hogy be tud jutni a szobámba, és valami elképesztő módon vigyáznak az emberre, mert hogy ott megölik a teljes immunrendszerét az embernek, mielőtt visszakapja az őssejtjét, ami, hogyha nem kapná vissza az őssejtjét, és az őssejtje nem találná meg a helyét, és nem épülne újra, akkor olyan 3 nap alatt halna meg az ember ebbe az állapotba. És utána a maradék 5-6 hét bezárva ebbe a szobába, az arról telik, hogy visszaépül az immunrendszerem. Ez a szakasz nekem nagyon kalandokkal teli volt. Én szeretem így megfogalmazni azt, amit nehéz megélnem, szóval nagyon kalandokkal teli volt, és én ott többször lemondtam róla, hogy én onnan kijövök. Viszont amikor kijöttem, én emlékszem rá, ez egy tavasz volt, elkezdtek kint virágozni a fák, és a szüleim hoztak haza, ez Debrecenben történt ez a folyamat, és emlékszem rá, hogy ilyen gyönyörű tavaszt én még életemben nem éltem meg. És azt éreztem, hogy nekem most annyi kell, hogy én ki tudjak menni a természetbe. Tehát, hogy oda kell eljutnom, hogy ki tudjak menni a természetbe. És ez úgy néz ki, hogy én egy olyan 6 hetet töltöttem talán a transzplantáción, és onnantól kezdve nekem hetekig, hónapokig bezárva kellett volna otthon lenni a szobámba. De hála Istennek, és hála Varga doktornak, aki azt mondta, hogy nagyon vigyázva magamra, az emberektől elzárva, de ha már úgy érzem, hogy képes vagyok sétálni, és úgy érzem, hogy nekem jót tesz a sétálás, akkor menjek ki és sétáljak. És emlékszem, hogy én ezt jóval hamarabb megtettem titokban, mint ami legálisan így megengedett volt, és azt éreztem, hogy szárnyalok. És Varga doktor ezt elég hamar megsejtette, és meglátta rajtam, tehát jóval azelőtt, hogy számaink lettek volna, hogy jól sikerült a transzplantáció, a Varga doktornak volt olyan megélése, hogy ez valószínűleg jól sikerülhetett, mert vigyorogva tudtam visszamenni hozzá kontrollokra. Talán 3 hónap után mentem vissza először hozzá. És akkor mennyi idő volt az, amikor már a számok is beszéltek? Már az elejétől kezdve biztatóak voltak a számok, viszont ez azért egy nagyon nehéz dolog erről beszélni, mert illetve nem nehéz, csak nehéz elmagyarázni, mert én se feltétlenül értem, hogy az, hogy most jól vagyok, az nem jelenti azt, hogy 3 hónap múlva jól vagyok. És ezzel megbarátkozni volt rettentően sok idő. Tehát viszonylag hamar jók voltak a számok, már elfogadhatóak, talán inkább így fogalmazok,
és magam sem tudom, hogy mi van ennek a hátterében, talán pont 3 hónapja sincs, hogy megkaptam ezt az immunfix negatív státuszt, ami az én diagnózisom esetében talán a legjobb dolog, amit az ember megkaphat információként, és nagyon bízok benne, hogy ez jó ideig velem lesz, ez az állapot. Ugye, amit elmeséltél, tehát abba beleérezni, belegondolni, az így tehát ez szinte így lehetetlen, és valami elképesztően tömény az, ami tudatilag, lelkileg és fizikailag ért az elmúlt években. Lehet válaszolni arra a kérdésre, hogy ki voltál az egész előtt, és ki vagy utána? Mekkora identitás, változás átélni egy ilyet? Szerintem nincs rá válaszom. Nem tudom, hogy ki voltam, és nem tudom, hogy ki vagyok. Annyi van, hogy most más eszközöket használok, hogy megpróbáljak rájönni, hogy ki vagyok most. Annó én tényleg nagyon a logikába próbáltam meglelni a saját identitásomat, és most kevésbé azt érzem, hogy a logikába keresem a saját identitásomat. Te ismersz közelről, te tudod, hogy nekem más színű volt a hajam, meg más színű volt így a szakállam. Tehát, hogy még a testem is teljesen megváltozott. Máshogy reagálok a napra. Én egész életemben nem tudtam lebarnulni. Most talán pont az ellenkező kihívással küzdök. Szóval, hogy a testem is eléggé megváltozott, és van egy olyan megérzésem, hogy a tudatom vagy a lelkem sokkal erősebben változott meg, mint amit most a testi változás mutat. Ugye mi a barátságunk mellett dolgoztunk is együtt, talán nem is annyira keveset. Igen. Az elmúlt 10-15 évben, és nagyon érdekes, mert ez az egész ilyen identitás kérdés valahogy már talán a diagnózis előtt elindult benned, így az egyéni, meg a szakmai utadon is főként voltak ilyen kérdések, hogy mi az irány, melyik a helyes irány, hogyan jó jelen lenni, hogyan jó dolgozni. Milyen érzés volt ebben a őssejttranszplantáció utáni javuló értékeket hozó állapotban az, hogy nem tudtál visszamenni a régi életedbe? Nem tudtál sem emberileg, sem szakmailag nem az volt az irányod, hogy visszaépítsd azt, amiben előtte voltál. Az első fél év az csodálatos volt a transzplantáció után, mert az egy ilyen meredek emelkedés volt, egy látványos meredek emelkedés. Én ott tényleg nem csináltam más, csak túráztam és bringáztam. És kicsit olyan érzésem volt, hogy jó, most bepótolom az elmúlt 2 évet. De ez tényleg úgy nézett ki, hogy fel kell. Én kb. Reggel megkérdeztem, hogy hova mész, és... Ennyi volt, de tényleg, tehát, hogy úgy érdemes elképzelni, hogy nem hetente egyszer-kétszer, hanem minden nap felkeltem, elmentem valahova túrázni, vagy elmentem valahova bringázni. Semmi más nem csináltam, és azt éreztem, hogy hosszú élet áll előttem, és én minden egyes napján ennyit fogok csak csinálni. És ez tartott fél évig. És fél év után azt éreztem, hogy jó, bepótoltam. És most mi lesz? És az igazi nehézségek azt hiszem, hogy itt kezdődtek fejbe. Tehát a testi megújulásom az 2024. március 21. De tudatilag a kiürülés az egy fél évre rá indult el ez a folyamat. És az merem azt mondani, hogy legalább abban mélységbe taszított, mint az őssejttranszplantációnak a folyamata, amikor abban az állapotban voltam, hogy már megölték az immunrendszeremet, de még nem kaptam meg az őssejtet. Én ugyanabban mélységbe lementem tudatilag egy fél évvel később. És próbálkoztam kapcsolódni emberekhez,
próbálkoztam munka nevű dolgokat csinálni, és semmi nem ment. Azt éreztem, hogy nincs visszaút, de azt se éreztem, hogy van előreút. Ez a se előre, se hátra, és ez valami olyan kínzó mélységbe vitt le, ahol én szerintem november magasságába eljutottam odáig, hogy ennek inkább legyen vége. Ennek az életnevű dolognak, ami ilyen elképesztő szégyenérzetet hozott magával, hogyha testileg túlélek egy ilyet, akkor hogy lehet, hogy én tényleg elgondolkoztam azon, hogy nem azon, hogy meg akarok halni, hanem azon, hogy én így nem tudok élni. Szóval, hogy akkor most mi lesz? Tehát ha még nekem maradt időm, akkor én mivel fogom ezután tölteni? És nekem talán ez egy mélyebb pont volt, mint a transzplantációnak a mélypontja. Szóval az első fél év munkaügyileg az nemhogy nem vitt előre, hanem mélységesen mélybe taszított le, és nem tudtam, hogy mi fog történni. Azt tudtam, hogy oda nem tudok visszamenni, ahonnan jövök. Ez egy saját vállalkozás volt, egy design cég, és egyszerűen nem tudtam elvégezni már azokat a feladatokat. Nem tudtam hinni abban, hogy nekem ezt kell csinálnom, amit eddig csináltam. Hogyan néz ki egy nap, amikor nem tudod, mi a következő lépés, se előre, se hátra? Ülök a fotelemben, ez a szoba sarkával van, elég szép kilátással Budapestre. Ha így teljesen ki akarom nyitni a témát, ez nem a saját ingatlanom, ez egy olyan ingatlan, amit bérlek, aminek ki kell fizetni hónap végén a bérleti díját. Valamiből meg kellene élnem. Jár nekem rokkant nyugdíj, abból nem lehet megélni. Nem is terveztem abból megélni. Ülök a sarokba, és azon pörgök, hogy mi lesz, mi lesz, mi lesz. És ezt tudtam csinálni 12-16 órán át, és aztán lefeküdtem az ágyba, és újabb 8-12 órán keresztül ott is ezen gondolkoztam, hogy mi lesz, mi lesz, mi lesz. És ebből az állapotból hogyan tudtál visszacsatlakozni önmagadhoz és az életcélodhoz? Hát úgy, hogy nem tudtam, hogy mi lesz. Tényleg nem tudtam, hogy mi lesz. És ez eléggé kétségbe ejtette a környezetemet, a családomat, a szűkbaráti körömet. Szerintem még téged is láttalak ebben a fázisban egy kicsit kétségbe esetten. Nem nagyon, de egy kicsit te is megengedted magadnak, hogy egy hatalmas kérdőjelet így rám vetíts, hogy tényleg mi lesz. És amikor nincs mit tenni, akkor az ember megpróbál mindenbe kapaszkodni, vagy tudtam talán annyira nyitott lenni, hogy bár olyan dolgok, amiben nem tudok hinni, amiben nem látom a megoldás lehetőségét, arra is azt tudja mondani, hogy jó, menjünk el és próbáljuk meg. Nézzük meg, hogy mi történik. És na jó, akkor hajrá. Szóval, hogy elmentem egy vasárnap anyukámmal egy református templomba. Én ott életemben nem jártam, sokszor elmentem mellette, soha nem mentem még be az ajtaján, és anyukám mondta, hogy menjek el vele oda, ő se járt még ott. Nem úgy mentem el, hogy bármi kedvem lett volna hozzá. Nem úgy mentem el, hogy bármit vártam attól a helytől, hanem csak egyszerűen jó, akkor most nem itthon agyalok tovább, hanem kimegyek, és az utcán agyalok tovább. És bementünk ebbe a templomba, kiderült, hogy nem az a lelkész fog prédikálni, aki annak a helynek a lelkésze, hanem egy vendéglelkész lesz. Egy nagyon-nagyon öreg, és szerintem nagyon beteg bácsi volt.
És ez az egész nem igazán érintett meg, az ott lét semmi. Kedves volt a templom, zongora volt benne, az nagyon tetszett, hogy nem orgona van benne, de nagyjából ennyi kapcsolatom volt úgy a helyjel. És egyszer csak a lelkész nagy nehezen felmászott a szószékre, látszott, hogy elképesztő nehéz neki felmenni oda, és csak suttogva tudott beszélni, és annyit mondott, hogy éljünk a csend lehetőségével. Éljünk a csend lehetőségével. És ott valami megváltozott. Hogy én arra emlékszem, hogy elkezdenek potyogni a könnyeim, nincs bennem semennyi erő, és az a szürkeség, ami rajtam volt, az amit addig éreztem heteken át, az így elképesztő sebességgel, mintha felhők lennének, így elkezdenének elillanni. És ez nagyon fontos, hogy én akkor még mindig a logika embere voltam. Szóval, hogy én erre próbáltam logikus magyarázatot találni. Plusz emellett én nagyon sokat meditáltam, és nagyon erősen úgy éreztem, hogy kötődöm a buddhizmushoz. És ezt fontos érezni, hogy én ezzel a lelkülettel, mindsettel léptem be oda, tapasztaltam meg valamit, és jöttem ki úgy, hogy itt valami van. Itt valami van, és ezzel valamit szeretnék kezdeni, mert ez sokkal jobb, mint amilyen állapotban én korábban voltam. És amikor a beszélgetésünk elején utaltam egy konkrét helyzetre, ez a helyzet volt, ahol a dolgok elkezdtek radikálisan megváltozni az életembe. Radikálisan megváltozni. És ez nagyon fontos, nem jelent megvilágosodást, nem jelent kirajzolódó életcélt, csak egy más tudatállapotot jelentett számomra, hogy egyszerűen ugyanazokra a dolgokra tudtam máshogy nézni. Teljesen máshogy, és ez elindított egy kísérletezési folyamatba, hogy tök jó lenne tudni valahogy segíteni az embereknek. Valahogy segíteni. Mi van, ha én azért éltem túl ezt a dolgot, hogy valahogyan tudjak segíteni embereknek. És emlékszem, hogy mi abban az időszakban erről nagyon-nagyon sokat beszélgettünk, hogy jó, de mi az út? Hogyan tudok segíteni? És szerintem ez egy bő évbe telt, mire úgy tűnik, most merem azt mondani, hogy úgy tűnik, hogy találtam valamit, amivel lehet, hogy tudunk segíteni. Emlékszem, hogy azt hiszem, hogy amikor ezek a beszélgetéseink zajlottak, akkor ugyanabban az erdőben köröztünk, mint ahol a diagnózisról először beszéltünk. Ugyanott mentünk körbe. És azt hiszem, hogy ponton így ebben az elmélkedésben meg is kellett, hogy állítsalak, és csak azt mondtam, hogy figyelj már, de most látod, hogy miről beszélgetünk? Hogy most mennyire másról beszélgetünk, és ez mennyire jó? Csodálatos. Én tisztán emlékszem, amikor neked elmondtam a diagnózisomat, hogy hol tartottunk a 3-as határhegyi reptéren. Pontosan, négyzetméterre pontosan, és szerintem itt ebben az időszakban, amikor azon töprengtünk, hogy jó, de hogy tudnék segíteni, akkor szerintem mi kikoptattuk a füvet elnézést ezért, de ott sok kört tettünk meg együtt, nagyon sokat. Honnan jött a Bapumnak az első gondolata? Egyszer ki fogok találni ehhez egy történetet, mert nincs, képzeld el, nem tudom. Neked mindenhez van egy történeted. Annyit tudok elmondani, illetve visszautálni rá, mert már elmeséltem, hogy illetve erről talán nem meséltem, hogy amikor a transzplantáción feküdtem bent, amikor visszakaptam az őssejtet, akkor az első nap jól alakultak a dolgok, a második naptól viszont elkezdtek tragikusan alakulni a dolgok, és ott következett 3 hét olyan állapot, amikor 3 hétig folyamatosan lázas voltam. Nekem nem volt előtte ilyen. És amikor az embernek nincs immunrendszere, és tovább talán nem részletezem, hogy még mennyi mindene nincs az embernek,
és 3 hétig lázas, akkor én olyan mélybe jutottam le, hogy volt 5 nap, amikor nem ettem és nem ittam szó szerint semmit. És 5. nap jött be a nővér, hogyha most nem teszem ezt meg, akkor ő az akaratom ellenére is akár gyomorszondát fog rakni belém, hogy tudjanak táplálni, mert ebből bele fogok halni. És az élmény van meg, hogy addigra, mire én oda eljutottam, abba a fázisba, addigra én rengeteg légzéstechnikát, meditációs technikát, csomó önsegítő megoldást megtanultam, amik mind befutcsoltak ott. És az volt az élményem, hogy van az a mélység. Nem akarok királyi többest használni, de hogy az én életemben van, és tartok tőle, hogy mások életében is az a mélység, amikor az, amit mi meg tudunk tanulni, hogy hogyan tudjuk a légzésünkkel lenyugtatni magunkat, hogyan tudjuk meditációval vagy más technikával lenyugtatni magunkat, azok a mélység okán egyszerűen nem működnek. És ezt mint élményt hoztam el, hogy erre nem lehetne megoldást találni, és talán a Bapum az azért van most, mert ez egy nagyon erős élmény volt az életemben. Mi az, ami hiányzott neked, amit a Bapum, amiről szerintem ezen a ponton nagyon jó, hogyha elmeséled, hogy pontosan micsoda, megadott? A Bapum egy végtelenül egyszerű mobil alkalmazás kizárólag iPhone-ra, és azért kizárólag iPhone-ra, mert szükséges a Bapum működéséhez egy olyan hardware összetevő, ami sajnos csak az iPhone-okban van, és az Androidban nincs. Letöltöd az alkalmazást, elindítod, nem kell regisztrálni, nem kell fizetni, semmit nem kell csinálnod, csak megnyomni a play gombot, és a Bapum egy olyan szívdobogást hoz létre, amit érzel, bárhova is rakod le, akár a kezedbe, akár a mellkasodra, akár az ágy szélére rakod, érzed ezt a szívdobogást. És ez arra az állapotra reflektál, amikor az ember saját maga tehetetlen tenni saját magáért. Amikor én magam képtelen vagyok a légzésemre odafigyelni, mert stresszelek attól, hogy meg fogok halni, amikor egy szorongás miatt képtelen vagyok leülni, meditálni, mert felle jobbra-balra megy a figyelmem, azokban a helyzetekben a Bapum most eléggé úgy tűnik, hogy jó megoldást tud hozni. Ez nem akarja kiváltani a légzés technikai megoldásokat, nem akarja kiváltani a meditációt, hanem szerintünk van egy olyan állapot, az önsegítésnek egy 0. lépése, amire mintha még nem lett volna megoldása az emberiségnek, hanem onnan próbálunk kezdeni segíteni magunknak, amikor tudatilag képesek vagyunk megpróbálni magunkon segíteni. De mi van, hogyha van olyan állapot is, amikor nem vagyunk olyan szinten, hogy tudjunk magunkon segíteni? Technikailag ez egy szívverés, amit, ahogy mondtad, a kezedbe, a zsebedbe, tehát amit hogyha fogsz, tehát fogod a telefont, és ezt érzékeled, akkor ez nem a saját szívverésed, hanem ez egy ritmus, ami olyan, mint a szívverés. Abszolút. Tehát, hogy ne legyen ebben semmi titok, mert nincs benne semmi titok, hogy ez az egész hogy működik. Valójában a telefon, az iPhone nagyon jól tudja imitálni a szívdobogást. Annyit tudsz csinálni ezzel a szívdobogással, hogy be tudod, és ez a legfontosabb része is, be tudod olyanra állítani ezt a szívdobogást, amit a kezedbe érezve kellemes élményt ad számodra. Ez van, akinél jóval gyorsabb, van, akinél jóval lassabb. Van, akinek nappal magasabb, van, akinek nappal ez alacsonyabb érték. És az az izgalmas felismerés a mi esetünkben, hogy ha ezt érzékeli a tested, érzékeli, hogy a kezedbe tartod, vagy a mellkasodra rakod, vagy az ágyról ádrezeg, és az egész testedet megrezegteti, akkor erre automatikusan reagál az idegrendszerünk.
És én ezt először be kell valljam, hogy nem hittem el, de kis túlzással úgy kell elképzelni a Bapumot, mint egy távirányító, amivel automatikusan le tudjuk nyugtatni az idegrendszerünket. Itt nem kell koncentrálni rá, nem kell odafigyelnünk a Bapumra, egyszerűen csak annyi kell, hogy a testünkön keresztül ezt a dobogást érezzük, és úgy van kitalálva a biológiánk, ezt nem mi találtuk ki, tehát hogy ez nálunk sokkal régebben már sokszor lekutatott téma, úgy van kitalálva a biológiai rendszerünk, hogy az idegrendszerünk a külső rezgéseket átveszi. És pláne azokat a rezgéseket, ami a nyugalmat sugározza, azt előtérbe helyezi az idegrendszerünk, és könnyebben veszi át. Ha valaki ennek alaposabban utána akar nézni, akkor az entrainment meg coagulation 2 szóra érdemes rákeresni. Ez a 2 biológiai folyamat van a háttérben, aminek az okán át tudjuk venni a Bapumnak a szívdobogását, és pár perc alatt, olyan 3-5 perc alatt elég sok helyzeten tud nagyon-nagyon sokat segíteni a Bapum. Mik az első visszajelzések, amik érkeznek az egyáltalán vannak-e már, meg hogy érkeznek a hozzád visszajelzések, és van olyan, aki ezt, bármilyen olyan szakember, aki validálja, hogy mi az, amit a Bapum csinál az idegrendszerünkkel? Hát én előző életemben valami ilyesmit csináltam, csak nem saját magamnak, meg nem ennyire tisztán segítő szándékkal, hanem valamilyen megbízásból. Az előző életedben Az előző életem azért, hogy a design ügynökségben, hogy mi digitális élményeket terveztünk. És ezért én maradtam az old school iskolánál, igyekeztem magam köré gyűjteni, összesen talán 60-an voltunk, 60 olyan tesztelőt, akit többségében én nem ismerek, ez egy nagyon fontos összetevő, és velük együtt építettük meg az 1.0-ás verziót. És ezért én az elmúlt 2 hónapban, amíg ez nem lett bemutatva ez az alkalmazás, én elég sok visszajelzést kaptam vadidegenektől, akik hetek óta nem tudnak aludni, akik szoronganak a tömegközlekedési eszközökön, akik elájulnak vérvétel közben, hogy a Bapumot használva ezeket mind elkerülték. De valahol az volt bennem, hogy jó, hát ez 60 ember, aki azért jelentkezett, mert van valamilyen kihívás az életébe, ezen tud segíteni, de azért más dolog valamit bemutatni, meg más dolog egy zárt rendszerben rálátni. És múlt hétfőn publikálódott az alkalmazás, illetve előtte szombaton, de ott már semmi nem történt abban a 2 napban, és én hétfőn ezt megírtam egy Facebook meg egy LinkedIn posztba, és onnantól kezdve egy picit olyan lett az életem, hogy egy ilyen rakétába próbálok kapaszkodni, és nem leesni róla a világűrben. Nagyjából ebben az állapotban leledzek. Hát 3 nap alatt eljutottunk odáig, hogy az App Store-ba egyik legnehezebb kategória a Health and Fitness kategória. Oda egyáltalán bekerülni bármilyen szinten, hogy látható légy abba a kategóriába, az így indie developerként elindulva 0, tehát hogy 0 forint befektetéssel értsd egy fillért nem költve reklámra, nagyjából lehetetlen, és mi 3 nap alatt a 3. helyre jutottunk el az appal. Én azt hiszem lemaradtam valahol 30 körül. Igen, így van. Én amikor utoljára átküldtem neked 29, szóval 3 nap alatt eljutottunk a 3. helyig. Ez mit jelent számokban amúgy ilyen letöltésben, hogy ezt hogy kell elképzelni? Az van, hogy erről azért nem mesélek, én szívem szerint elmesélnék mindent, de az AI azt mondta nekem, mielőtt idejövök, hogy még nem meséljek már ezekről, mert ezzel vissza lehet élni. Nem is talán a letöltési szám, ami a legizgalmasabb, hanem a 2 dolgot mérnek igazán. Az egyik a konverziós ráta, hogy akik látják az appot, hányan töltik le, és ez sokszorosa a piaci átlagnak, illetve a napi felhasználás mennyiség is nagyon-nagyon sokszorosa annak, ami ebben az időintervallumban szokott lenni egy startup életében. És miután ez megtörtént, egy nagyon kedves barátom, kőműves Ákos unszolására írtam az Apple-nek, hogy itt vagyunk. De ez, hogy kell képzelni, hogy írtál az Apple-nek? Tehát info-kukac Apple, hello-kukac Apple. Az Apple minden geolokációban szervez olyan találkozókat, ahol lehet az Apple-lel találkozni. Ez hozzánk legközelebb Varsóban.
történik meg, és én tisztán emlékszem, amikor az Ákos kiinvitált Varsóba, hogy menjünk ki együtt, és én közöltem vele, hogy ez hülyeség, tök fölösleges ilyen eseményekre kijárni, és ő fogta magát, és kiment. És ott találkozott azzal az emberrel, aki azért a területért felel, már hogy azért a geolokációért felel, amiben mi is tartozunk, és ő felkarol induló alkalmazásokat. Szóval valójában Ákos végezte el a munkát, mert úgy tért haza Varsóból, hogy neki megvolt az e-mail címe, és én tisztán emlékszem, hogy múlt hét szerdán tényleg csak az Ákos unszolására. Tehát sajnos nekem ennél gyávább a lelkem, hogy azt gondoljam, hogy van értelme egy ilyen hírt megírni az Apple-nek, de az Ákos unszolására én megírtam ezt a hírt az Apple-nek, nagyon röviden, és egy órával később kaptam rá választ, hogy what an amazing story, és tudunk-e egy nappal később csütörtökön beszélni telefonon. Hát én ott eléggé megijedtem. És akkor nagyon finoman fogalmaztam. Hát ez egy csodálatos beszélgetés volt egy nappal később. 4 órát kap ilyenkor az ember, hogy megpróbálja elmesélni, hogy mi az, ami történt, és mi az, ami történni fog. Én, amikor leraktam a telefont, olyan megérzésem volt, hogy hát ez nem sikerült jól ez a megbeszélés, és nem a túlsó fél, hanem miattam. De ezen megpróbáltam átlépni, hogy lehet, hogy jól sikerült, csak én nem élem meg ezt jól. És a lényeg, hogy annyit kérte a kapcsolattartó, hogy hivatalosan nomináljam az alkalmazást, erre van lehetőség, hogy jelölöm a saját alkalmazásomat az Apple felé, hogy szeretnék valamilyen fajta kiemelést kapni. Ez nagyjából a túlélés egyetlen esélye, ennek az elbírálása 6-8 hét, és mondjuk most jelenleg így 2026-ban minden 1/5000. Alkalmazás kap bármilyen lehetőséget. Én hétfőn küldtem be ezt a nominálást, és kedden írt a kapcsolattartó, hogy Európában az összes App Store-ban az Apps Will App kategóriába élőbe ki van emelve, és már ott van az alkalmazásunk. És nagyon kíváncsiak rá, hogy mi lesz a folytatás. Szeretnék nyomon követni azt, hogy mi történik ezután az alkalmazással. És hát így érkezünk meg most a jelenbe, hogy nagyon szép számok vannak a hátunk mögött, viszont ami ennél szerintem sokkal, de sokkal izgalmasabb, hogy az emberek elkezdtek írni nekem, és elmesélni az élettörténeteiket, hogy mi történt velük a Bapum által. És szerintem ezek sokkal többet mondanak el a számoknál. Megosztasz egyet, vagy egy párat, ami ilyen tehát hogy kezd elképzelni, mi történt velük az alkalmazás hatására? Szerintem az a feltételezés, hogy létezik egy olyan piaci hiány, ami az első önsegítő technikák előtt van, az azt mondom, hogy nagyjából bizonyítást nyert, hogy igenis nagyon sokan vagyunk néha tehetetlen állapotban, amikor nincsen jó megoldásunk arra, hogy kiemelkedjünk. És nagyon sok, nagyon különböző ember adott visszajelzést. Azokat tudom elmesélni, amik publikusan érkeztek meg hozzám, mint visszajelzés. Ott az egyik legérdekesebb, egy nagyon kedves lány, akinek Hashimoto szindrómája van, ha jól mondom, és a kezelés okán annyira komoly állapotba került, hogy már alvajárással küzdött, és kétségbeesetten hívott fel, miután megadtam neki a számomat, mert nem működött nála a Bapum, hogy muszáj, hogy működjen nála a Bapum. Kiderült, hogy valami ki van kapcsolva a telefonjába, visszakapcsoltuk, és mondtam, hogyha bármi történik, akkor tegye már meg, hogy megírja. És másnap reggel jött tőle az e-mail, hogy ő hónapok óta nem aludt, és most átaludta az éjszakát, és kipihenten ébredt fel sok-sok hét után. De a Bapum az így napi többször használta, vagy ezt hogy kell elképzelni? Erről beszámolt neked, hogy ez hogy
Nem tudom, hogy konkrétan ő hogyan használta, én 3 technikát mondtam el neki, ezek nap mint nap változnak, mert egyre több felhasználó egyre többféleképpen használja. Az alapeset, ahogy most működik, az egyik, hogy az ember egyszerűen csak a kezébe veszi a telefont, elindítja és a kezébe tartja. És ugye egy nyitott képernyő kell, mert ha jól tudom, akkor, hogyha lezár a képernyő, akkor... Ha lezár a képernyő, ez egy technológiai korlát, hogy nem tud a háttérben futni a Bapum, mert maga a rezgés nem tud a háttérbe futni, ez az Apple általi limitáció. Elképzelhető, hogy ez a jövőben változni fog, ha javul a kapcsolatunk, tovább javul a kapcsolatunk az Apple-lel, de a jelenben ez egy korlát, amin nem tudunk átlépni. Talán van ennek előnye, hogy nem tudsz átváltani más appra, nem tudsz más csinálni, hanem csak annyi, hogy fogod a kezedbe a telefont és vársz. Ez az egyik. A másik, ami nagyon sok embertől jön vissza, hogy a mellkasra rakva, itt nagyon könnyen veszi át a csontunk a rezgést, tehát nagyon erősen érezzük a mellkasunkon a szívdobogást, meg talán közel is van a szívünkhöz, és akkor ezen a ponton hadd mondjam el, hogy van nem sok, de egy pár kitétel, amivel a Bapum nem használható, és az egyik az a pacemaker, vagy bármi más szívprobléma. Szerintünk nem tud problémát okozni, mert ez a telefon amúgy is tud rezegni, de fő az óvatosság alapon semmiképpen nem javasoljuk ilyen esetben, de hogy normál esetben az ember a mellkasára rakja, az egy nagyon erős élmény, vagy a harmadik, ahogy én is használom, hogy az ágy szélére, ha az ember lerakja, akkor a matrac rezgése az, ami közvetít. Tehát a telefon rezegteti a matracot, a matrac pedig rezegteti az embernek a testét, illetve nem rezegteti, hanem átadja ezt a megnyugtató szívdobogás élményt, és én attól tartok, hogy elalvásnál döntő többségében ez a matracos módszer lehet az, ami működik. És a szakmai validációba hogyan léptek előre? Tehát, hogy vannak-e olyan szakemberek, akik részt vesznek a fejlesztésbe, vagy akiket ugyanúgy bevonsz tesztelni? Persze, igen. Nem volt kitétel, hogy már a történet legelejétől legyen bent szakember, hanem először nézzük meg, hogy hat ez az emberekre, de úgy alakult, hogy nagyon korán 2 darab pszichológus is bekerült magába a tesztelési folyamatban, és ők mind a ketten, mind a saját esetükben, mind a saját családi esetükben, mind a klienseik esetében nagyon pozitívan nyilatkoztak, és ők vállalják is azt, hogy ők Bapumot használnak a klienseikkel, és úgy tűnik, hogy a pszichológiai irányba nagyon-nagyon gyorsan teret tudunk nyerni, mert ahogy kipróbálja egy pszichológus, lesz saját élménye, hozzám még nem jutott vissza ennek bármilyen negatív hatása, hanem inkább csak az a hatása, hogy egy nagyon egyszerű eszközként tudják tovább ajánlani a klienseiknek, hogy bizonyos esetekben nagyon hatékonyak tudunk lenni. Tehát van egy ilyen irány a történet. De mi ennél kíváncsibbak vagyunk. És kíváncsiak vagyunk arra is, hogy ez a testünkre hogyan hat, mert bár elméletileg tudjuk, hogy hogyan működik a Bapum, de nagyon-nagyon szeretnénk, hogy saját magunknak legyen saját kutatási bizonyítékunk, hogy hogyan működik. Tehát nem csak lekutatott, validált, publikált módszereket alkalmazunk, hanem nagyon szeretnénk saját validációt is, és most ennek a kutatásnak a keretezése zajlik éppen. A BME-nek a pszichológiai és ergonómia tanszéke állt most emögé, hogy ők nagyon-nagyon szívesen megcsinálnák ennek a kutatás és publikálás részét, és most ezt próbáljuk meg éppen keretezni, hogy hogyan lehetne legjobban olyan kutatást létrehozni, ami a Bapumnak a hatékonyságát tudná mérni. Ez most ilyen in progress dolog, tehát folyamatban van. Nem csináltam még életemben ilyen szintű kutatást, nem tudom megmondani, hogy ez pár hét, pár hónap, vagy lehet, hogy pár év. Azért nagyon remélem, hogy nem. Mit remélsz, hogy mit fog ez adni az embereknek? Egyszerre vágyok arra, hogy ne adjon, hanem elvegyen, és elvegye az emberek tehetetlenség érzetét, hogy egyszerűen azt az élményt, amit meg kell élnünk a tehetetlenséggel, azt legalább enyhíteni tudja a Bapum. A másik, mert sokan mondják, hogy nem jó a nemleges dolgot kifejezni, tehát, hogy elvenni valamit, vagy nem csinálni valamit, az nem jó. Szóval, ha mindenképpen adás oldalról fogalmazom meg, akkor szerintem a nyugalom. Hogy egyszerűen az a nyugalom legyen velünk, hogy a Bapum bárhol, bármikor ott tud lenni, egy elképesztően intim módszer, tehát, hogy nagyon könnyen tudja úgy használni az ember, hogy a mellette
ülő nem érzi, hogy az ember használja, a kezébe van a telefon, vagy a zsebébe van. Tehát, hogy nagyon jó lenne, hogyha ezt a fajta nyugalmat tudnánk átadni az embereknek. Én valahogy úgy fogalmaztam meg, amikor így használtam magamnak, hogy ez a szívverés érzés, ez technikai szinten segített nekem így visszakapcsolódni így saját magamhoz, és valahogy hozzád meg úgy kötöttem, hogy ez a szívverés, ami az egyértelmű jele az életnek, és annak, hogy menjünk abba az irányba, hogy vissza tudjunk magunkhoz kapcsolódni, és a saját életcélunk, életcéljaink felé. És talán ehhez kapcsolódik az utolsó kérdésem is, vagy a záró kérdésem is hozzád, hogy mit jelent neked ma az élet, és mi lett fontos, és mi lett teljesen lényegtelen? Úgy felkelni, hogy az a megélésem, hogy lehet, hogy tudok segíteni, az nekem most a minden. Szóval, ha most kérdeznéd meg tőlem azt, hogy akarok-e élni, akkor azt hiszem, hogy az lenne a válaszom rá, hogy igen, akarok. Szóval egyszerűen csak adni, segíteni. Ennyi, nem több. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és kívánom, hogy nagyon sok embernek tudjál segíteni nagyon-nagyon hosszan. Köszönöm. Jó itt veled. A nézőinknek és a hallgatóinknak pedig köszönöm a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessétek be a social media felületeinket. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta.